Ez a Rádió 101.3, a város hangja. Jó reggelt, sőt, jó napot, Eger! 9 óra 5 perc van. De mondtad az, hogy 5 óra 72 perc, 18 másodperc. De forraljuk az indulatokat. Egy óráig ford a hölgybe, tehát addig érlelte, hogy is volt ez 8 óra tájékában, de bízunk bele, hogy most már teljesen felébredt, még úgy is, hogy megnézte a beszédeket tegnap március 15-én. Erről nem vagyunk hajlandóak, mert akkor végén még tényleg eltévedünk. Ja, ingoványos talajra ér. Igen, erről van szó. Ez az ingoványos talaj, erről ne lépkedünk. Nem. Maradjunk a sima tavaszi dolgoknál, és a mandulafánál, amelyek nem a lakásban, hanem kint kellett lemosót permetezni, persze. Kevés a világ. Lemosó permet miatt. Told meg a lépéssel. Kevés a virágot. De egyébként nem, az sima lemosó permet, az nem nagyon árt. Bár ott is túladagolják azért. Akkor mit mosol le, ami télen rágyűlt kosz? Persze, ez így fertőtlenít, tisztítja. Értem, ezért revitalizálod a nőt. Tulajdonképpen igen. Csak vigyázni kell. Ingovány, revitalizálod. Vigyázni kell, hogy amikor már a virágból szök, akkor nem szabad. Tehát előtte, amikor még ilyen igen, az a virágnak hát utolsó pillanatokat éljük, hogy még lehessen lemosó permetet, nem a lakásban alkalman. Honnan értesz, hogy mi a lakásban permeteztünk? Szerintem ez így a mi beszélgetésünkből nem bontakozott ki nagyon, pláne, hogy mondtad, hogy még a hó is elerett, tehát ez bent a lakásban kevésbé zavart volna. Viszont lehet, hogy már azt hittem, hogy a húsvétről beszélünk. Az is lehet. Ott szoktak permetezni lakásban. Igen? Miért nem? Mit? Hát a Kölnét, na! Jaj, a Kölnét, Szagos hol van? vizet. No, a szagos vizet. Revitalizálni a hölgyeket, ugye? Revitalizálni. Na jó van, revitalizáljuk a Téli harcművészeteket most már. Na, most már annyi mindennel foglalkoztunk, hogy hihetetlen. Egy valamiről még sosem beszéltünk. Na most erről fogunk. Méghozzá Barantáról. Igen. No, vajon hányan Na, tudják, az mi is ez? a tavasszal szedik a barantát egy csokorba. És akkor beteszik, hogy szép, olyan szép olyan vizéi vannak. Nem Olyan barantás a széle, igen. Azokat a gajakat, az nagyon szép, azt mondják vázából. Szoktak is baranta szentelőt tartani. Na de nem egy növényről van szó. Megérkezett vendégünk. Litkei Mátéval fogunk beszélgetni, az Országos Baranta Szövetség alelnöke, és önöknek is el fogja árulni, meg nekünk is, hogy mi is ez tulajdonképpen. Innentől jön majd a folytatás, előtte azonban egy Lili nóta mindenképpen be fog köszönni. Én úgy gondolom, hogy ez most már azért időszerű. 2 perccel ünnepbe törünk ki, de egyrészt a tavasz közöttjük, amely kicsit kétségtelen múlik, másrészt pedig annak örülünk, hogy nem történt baleset. Vigyázzam továbbra is, egyébként most harcművészetről fogunk beszélgetni, az is egy baleset veszélyes dolog, azért vigyázni kell. Lehet. Karddal, bottal, és mi egymással, mert most akkor elővesszük a csokorbarántákat, és nem a vázával tesszük, hanem beszélünk róla. Csak barantálkozás után, hogy beszélgetünk erről. Vendégünk Litkei Máté, az Országos Baranta Szövetség alelnöke, neki kívánunk jó reggelt. Szép jó reggelt! Üdvözlöm a kedves hallgatókat, és hát kérlek szépen, ötegezethetünk az adásban, megmondom őszintén, én amikor először olvastam, akkor láttam elő. Akkor találkoztam először, lehet, hogy az én szégyenem. Mit talán hallottad volna? Én ismerősöktől hallottam, hogy nagyon kedves ismerősöm űzi is ezt most valamilyen szinten barantázik. Akkor nézzük, hát ha valaki még annyira a tudatban, mint én, hogy áll ez össze ez a baranta? Honnan ered, milyen sport ez, miből áll? A baranta gyakorlatilag nem más, mint a hagyományos magyar harcművészet. Tehát, ahogy már beszélgettünk itt korábban is, ez nem az ős magyarok kungfuja, vagy a pásztor karate, hanem egy hagyományt mi egy folyamatként kezeljük. Ugye indult valamikor nagyon régen a múltban, és ez tart a mai napig is. És ezt a hagyomány készletet megpróbáltuk összegyűjteni, és minden, ami föllehető érték volt, ezt összegeztük, egy rendszerbe beillesztettük, és ebből hoztunk létre egy harcművészeti rendszert, ami egy elég komplex dolog, hogy 14 fegyverrel foglalkozunk, ezen kívül pedig pusztakezes elemekkel is, lóháton is, hiszen ugye a magyar az egy lovas nemzet, lóháton és gyalogosan egyaránt. Úgyhogy gyakorlatilag, hogyha most nagyon dióhéjba össze kéne foglalni, akkor ez a baranta. De ennél lényegesen több, egy életmódot is jelent valójában. Tulajdonképpen nem tudom, hogy jól értem, hogy a baranta, mint olyan, régen egészében nem biztos, hogy úgy működött, hanem egy-egy ága működött, vagy az, és akkor a gyűjtésnek köszönhetően lett egy sportág. Így van, tehát hogyha a múltba visszamegyünk, akkor harci tartalmakat találtunk, hiszen tudjuk, hogy régen is vívtak karddal, vagy bottal, vagy birkóztak az emberek, viszont sose volt igény arra, hogy ezt összefoglalják, mint harcművészet. Ugye, hogyha visszatekintünk a harcművészetek múltjára, akkor egy 100-150 éves múltra tud az összes harcművészet, mint harcművészet visszatekinteni.
akár a judót nézzük, a karatét, a tradicionális karate mondjuk 70 éves körülbelül, hogy jól tudom, de ugye ez nem is baj, ugye a régi embereknek nem arra volt igénye, hogy harci művészeteket műveljenek, hanem önmagukat meg tudják védeni. Valójában régen erről szóltak a harci tartalmak. Tehát akkor egy sportág lett abból, hogy művelte, csak nem sportként, hanem ugye az élet szerves részét képezte. Na nézzük akkor egy-két érdekességet. Honnan merít a baranta, és milyen elemeket? Voltak itt régen botos táncok, ebből is van egy pici, abból is van egy pici. Miért pont ezek az elemek jöttek egyáltalán? Hát mi, ugye ahogy mondtam, megpróbáltunk mindent összegyűjteni, ami a magyar harci kultúrában fölelhető volt. Az íjászlattól kezdve, ugye azt mindenki tudja, hogy honfoglaló is, már a lóháton nyirazva jöttek be, de egészen a közelmúltig, ugye az 50-es, 60-as években még botoló táncokat lehetett gyűjteni, és a néptáncosok is elmondják, hogy egyes botolók azok valójában nem más, mint két ember verekszik, csak alatta szól a zene. És ezeket a tartalmakat is ugyanúgy beillesztettük, de elég a birkózó kultúrára gondolni, főleg itt a kunságban, de a mai napig lehet ilyen gyűjtéseket tenni. Például a legénybotot, mint olyat, nem tudom, hogy hányan hallottak róla, azt a mai napig gyűjtik magát az eszközt, az egy buzogány, gyakorlatilag egy méteres nyílen, és azt a legények még a 60-as években hordták magukkal, de főleg a századfordulón volt nagy divatja. Kunmadaras, halas környékén. Most megtörtént ez a felmérés, az összegzés, amit említettél. Hogy néz ki egy foglalkozás, egy edzés? Tehát akkor ezek az elemek hogyan épülnek be? Tehát biztos van egy módszertana, vagy valahogy egymásra kell. Természetesen, igen. Hát van egy évköri rendünk is, ebben vannak versenyek, bizonyos versenyek, van magyar kupasorozatunk, van országos bajnokságunk, van kifejezett vívóversenyünk, van, ahol kifejezetten lovas versenyszámok vannak, és az edzések döntő többségében ezekre a versenyekre történő felkészülésre zajlanak. Ez azért nagyon fontos, hogy valami kerete legyen az edzéseknek, tehát valamire mindig készülünk, vagy egy bemutatóra, ugye szoktunk bemutatón megjelenni, vagy egy versenyre, vagy például a fokozatvizsgára, van egy fokozatvizsgarendszerünk is, ez egy 10 fokozatból álló rendszer. Ez kicsit más, mint például a karate, nálunk nincsenek mesterek, azt kell tudni. Nálunk egyetlen mester van, az maga a magyar nép. És nálunk oktatók vannak, az első 5 fokozat az tanuló fokozat, onnantól kezdve pedig oktató fokozatok vannak. Említették versenyeket, most ez, van olyan ilyen összesített verseny, hogy mondjam, mint az 5 tusa, ugye? Tehát van külön sportágak benne, vannak nektek is külön versenyek, van olyan megméretetés, hogy kiderül Magyarországon ebben a bizonyos sportágban, a barantában, ki az, aki összességében botot, íjászlatot, kardívás, minden ágat bele szőve, ő a legjobb. Hát általában a legtöbb versenyünkön több fajta versenyszám van, de ami kifejezetten ilyen 10 próbaszerű, az nálunk az országos bajnokság, ahol valóban 10 versenyszám jelenik meg. Itt úgy kezdődik, hogyha most erre van időnk, hogy futárpálya, utána íjászat, aztán íjászat párban, amikor egymást kell lelőni, aztán van a vívószám, aztán van a hajítófegyverszám, a pusztakezes küzdelem, lovasszám, majd utána jönnek az ünnepi versenyszámok, ilyen az önbirkózás, ami nem egy halálra menő birkózás, nem feladásig megy a versenyszám, hanem csak földre vitelig, a vívás bemutató, illetve a tánc versenyszám. 2013-ban talán mindegyiket bemutattátok Verónában, de emellett ugye nem ez volt az utolsó, és nem is az első, folyamatosan bemutatóztok nemzetközi szintereken, és melyik lesz a legközelebbi? A legközelebbi az valószínűleg Csehországban lesz, egy hagyományőrző fesztiválra hívtak meg minket. Ugye mi a magyarországi fogalmak szerint nem vagyunk hagyományőrzők. A magyarországi hagyományőrző csapatok leginkább úgy működnek, hogy kinéznek egy korszakot, ami nekik tetszik, mondjuk a 12. századi kultúra, és akkor azt ők meg fölelevenítik, mint egy múzeum, vagy mint egy kiállítás, csak ez egy élő múzeum, és akkor ők eljátszák azt a kort. Ezt Nyugat-Európában úgy hívják, hogy újrajátszás, vagy újraélés, újraalkotás. Mi ilyen szempontból nem vagyunk hagyományőrzők, mi úgy vagyunk hagyományőrzők, mint mondjuk a thai-box, hogy tudjuk, hogy 700 éve biztosan vannak thai-box gyakorlóhelyek, és ez a folyamat ez zajlik, és a fejlődést mi nem vetjük el. Ilyen szempontból hagyományőrzők vagyunk, és Nyugat-Európában ezt elismerik, ezt a fajta hagyományőrzést is.
Idehaza még annyira nem barátkoztak meg ezzel a szemlélettel. Na most mi a helyzet itt a szűkebb hazánkkal? Tehát van ez a szép sport, most már nagyon sokan lehet, hogy érdeklődnek is, meg hát eddig is érdeklődtek. Itt Egerben vagy a környéken van olyan hely, ahol lehet ilyesmivel foglalkozni? Így van, Egerben is van csapat. Ez egy egész jól működő kis csapat, felkészült foglalkozásvezető van. Annyit kell tudni, hogy nálunk a Barantában edzői minősítést kell szereznie annak, aki edző akar lenni, tehát nagyon komolyan odafigyelünk arra, hogy sérülés ne legyen, és hogy minőségi oktatás történjen azon a helyen. Itt Egerben a Sasúti kollégiumban van hétfőn és csütörtökön 6-tól 8-ig edzés, Gergely vezetésével. De a te ujjad az nem attól sérült meg. Ez egy munkahelyi baleset, hogy... Így van. És nagyon szépen köszönjük, hogy befáradtál hozzánk, mert nagyon sok mindent megtudtunk erről összetett sportágról. Te melyiket vállalnád, Gábor? Most így... Hát én a nyilazással kezdenék. Kezdenél? Igen, és utána... Persze meg kell volna lovagolni. Igen, hátrafelé a lóról. Várjunk csak, de nyilazás földről is van? Tehát földről is, természetesen tehát gyalogosan is, de azért egy jó birkózásra szabad kihagyni, tehát akkor derül ki, hogy ki a legény a talpán. Talán erős kezdés lenne pláne neked. Ez a botos, egy Little John-féle botos verekedés. Jó, igen. Patak fölött kis hídon tudod, és akkor... Összeállt. De hajrás meg, ez tényleg, igen. Ahol nem volt kard, hogy egyszerűen népalóban fogta a botját, és hozzá. Természetesen, de hát ugye ezt tudjuk, hogy például a Magyarországon volt olyan kollektív nemesség, mint intézmény. Ez azt jelentette, hogy a jászok, székelyek, hajduk nemesi kiváltságokat kaptak azért, hogy ők az országot védjék, de hát ők egy olyan népesség volt, akik ugyanúgy gazdálkodással is foglalkoztak, és harci szolgálatot is adtak. Tehát nálunk annyira élesen nem választódott el egy bizonyos időszakig az, hogy ki a fegyvert fogó, és ki az, aki a földet műveli például. Ugye a pásztor kultúra ezért tudta megőrizni elemeit annak, hogy a pásztorok annyira nem viselték jól, hogy ők nem viselhettek fegyvert. Tehát amikor tiltották a fokos viselését, akkor is hordta, csak kicsit trükkösebben a fejet a zsebbe, a nyelet meg a kézben. De jó, mennyire látszik, hogy belemélyedtetek ebbe a történetbe, hogy végignézni az összes ágát ennek a magyar kultúrának is, és tulajdonképpen ennek hát nem is az ilyen harcművészet, mint az élet, amiben benne volt a harc is, hát hogy lehet volna benne, hiszen meg kellett küzdeni mindig, vagy a betegért, vagy ellenségekkel, vagy bárki mással. Életért. Nagyon szépen köszönjük, hogy beszámolt nekünk erről a dologról Ritkei Máté, az Országos Baranta Szövetség alelnöke, és akkor reméljük, hogy kedvet kaptak itt Egerben és környékén. További jó munkát! Köszönjük szépen! És óvatosan a munkahelyen, vigyázz az ügyet, inkább az edzésed. Szia!